és veletek vagyunk. Nagyon fontosnak tartom a társadalmi szolidaritást. Vallom, hogy az együttérzés, az elfogadás, a befogadás, a gyermekekkel kiskorúktól kell megértetni, és természetes viselkedésükké tenni. Legyen szó mindenféle hátránnyal indulókról, bármilyen kisebbségről, fogyatékossággal élőkről, cigányokról, más népekhez tartozókról, LMBTQ emberektől, és folytathatnám. Ezt a szemléletet kellene példaértékűen átadni a közoktatásban is. És minden felnőttnek példát mutatva megadnia az esélyt mindenkinek, hogy a legjobbat hozza ki magából. Ha a gyerekeknek a maguk érzelmi és intellektuális szintjén magyarázzuk el a világot, nem okozunk neki kárt. Éppen ellenkezőleg. Fiatalon, felnőtt korában majd eldöntheti maga, mit gondol a világról és mindenről. De a jó példa ragadós. Én magam bántalmazott gyerekként és felnőtt nőként, rokkantként, egy leszbikus lány anyjaként nem is lehetek más nézetem. Tudom, hogy ismétlem önmagam. Esélyegyenlőséget kell teremteni, és mindenkinek megadni a szabadságot, amiben az lehet, ami és aki akar. Hogy azt szeresse, és úgy szeresse, ahogy akarja, mert ezzel nem árt senkinek. És csak áll probléma, hogy a felnőtt szülő mit mond a gyerekeknek, ha az meglát egy meleg párt kézenfogva sétálni, és megpuszilni egymást. Mert a gyerekeknek két egymásra mosolygó, két egymás iránt szeretetét kimutató ember nem szexust jelképez, hanem két ember, aki becsüli egymást. Van egy álmom, hogy a lányom és a barátnője összeházasodjon, és együtt éljenek, és együtt nevelhessék a gyerekeket, és mi együtt lehessünk szivárványcsalád, gyerekek, anyák, nagymamák. Székely Kriszta mondta a megnyitón, hogy nem akar politikáról beszélni. Én sem, de nem lehet kikerülni. Tudod, a remegőkézre nincsen paragrafus, meg a fáradtságra se. Meg arra se, amikor azt érzed, hogy a léted minden pillanata egy politikai tett. Nem harcolni akarok, csak normálisan élni, mint mindenki más. De volt az ősszel egy panelbeszélgetés a melegek házasságáról pártok képviselőivel a Gödör Klubban. Sokféleképpen reagáltak a meleg kérdésre. És itt most beszúrnám azt, hogy délben hallottam a hírekben. A Jobbik bejelentette, hogyha a választásokon kormányra kerülnek, akkor betiltják a Budapest Pride-ot, illetve a Pride felvonulást. Sokféleképpen reagáltak a meleg kérdésre. A Jobbik képviselőjének feltettem egy kérdést, de nem válaszolt. Most ugyanezt kérdezem minden olyan politikustól, aki nem akarja megadni, vagy éppen csorbítani akarja az LMBTQI embereknek azokat a jogokat, amelyek mindenki mást megilletnek. Ha majd 10-20 év múlva azt mondja nekik a lányuk, apa, anya, itt van Zsani, én belé vagyok szerelmes. Ez az én, és az ő felesége akarok lenni. Családként akarunk élni, és együtt akarunk gyereket nevelni. Te milyen törvényeket hoztál, és írtál alá, amik engem, a lányodat kirekesztenek azokból a jogokból, amik neked megvannak? Miért nem engeded, hogy szabadon szeressek, és hogy a te mintádra bárki belém rúghat, mert a hozzád hasonlóktól ezt látja? Mit fogtok ti, politikusok, válaszolni nekik? Vannak országok, ahol az LMBTQ emberek teljes jogegyenlősége nem okoz gondot.
sem a kormányoknak, sem a polgáraiknak. Szerencsére hosszú lenne a felsorolásuk. Pár napja Németországban is ez a helyzet. És majd talán rövidesen Franciaországban is ez lesz, mert a francia forradalom jelszavai Európában még mindig érvényesek. Liberté, égalité, fraternité! Szabadság, egyenlőség, testvériség, mi is csak ennyit kérünk. Pár napja tudtuk meg, hogy mégis hermetikusan lezárva kívánják biztosítani a felvonulást. A few days ago, we have received an official letter stating that the police will secure the march only with fences along the whole route. Több száz rendőr, 250 menetkísérő, 50 kamerás jogi megfigyelő és szervezők vagyunk ma itt, akik mindent megteszünk, hogy biztonságban és szabadon vonulhassunk. Nem vagyunk hajlandóak többet kordonok között vonulni. Szabadok akarunk lenni. Ezért ma délben bejelentettünk egy alternatív útvonalat. Mi kordonok nélkül akarunk vonulni. Nem a rendőrség ellen lépünk fel, nem az ellentüntetők ellen lépünk fel. Ami ellen fellépünk, az a bezártság, a félelem, a megalkuvás, a hallgatásra kényszerülés, ami a hétköznapjaink része, és amit most a kordonok szimbolizálnak. Elszántak leszünk, és végig erőszakmentesek. Bátrak leszünk, és körültekintőek. Lássuk egyszerre, ami van, és ami lehetne. A biztonságot nem a bezártság jelenti, a bezártság nyújtotta biztonság csak egy illúzió. A valódi biztonságot az nyújtja, ha odafigyelünk egymásra, ha vigyázunk egymásra. Kimegyünk az Alkotmány utcán, a Bajcsi Zsilinszkin, át a József Attila úton, a Lánchídon és a Várkert bazárnál fogunk megérkezni. Kamerázok őket, jól menjetek tovább.
Most a horogkereszt az nem tiltott önkényuralmileg? Ilyen, hogy így elengedték? Ez érdekes. Nem? Horogkereszt volt tetoválva a vállára. De hát ezt lehet úgy látszik.